Na halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek, szép jó estét! Köszöntelek benneteket a YouTube csatornámon. Remélhetőleg ez az egyik utolsó, ha éppen nem az utolsó videó az Orion CTV 1156 Narcissus Fantázia nevű színes tévékészülékről, hogy szakszerűen fejezzem ki magamat. Ugyanis ma végre sikerült a hibás sokszorozó helyett egy másikat szerezni. Köszönet érte Gábornak, nevezzük őt csak nemes egyszerűséggel Gábornak. Nem tudom, hogy hozzájárulni a teljes nevének a közléséhez, úgyhogy legyen Gábor, csak egyszerűen Gábor. Szóval köszönöm szépen még egyszer. Itt láthatjátok a régi sokszorozót, egy kicsit koszos, kicsit piszkos, kicsit viseltes, és mint látjátok, külön választottam ettől a kis fókuszbeállító potitól, mert ez külön lepattintható a tetejéről, és oda rá kell forrasztani ezt a kék vezetéket. Igazából azért döntöttem így, mert ez volt az új sokszorozón, viszont ez a középső kivezetés ez össze-vissza lötyög, majd hogy nem le nem szakad, és hát nem feltétlenül örülnék egy ilyen kábelszakadásnak a nagyfesz résznél. Úgyhogy ezt a régi sokszorozót én most nyugdíjba küldtem, ennek a problémája pedig az volt, hogy a kép az a sötét és a világos képrészek váltásánál ilyen jó nagyokat ugrott, le is mértem cóstokkal a poén kedvéért, ezen 6-8 cm körül volt minden irányba, úgyhogy ez igencsak egy előre haladott, viseltes és betegeskedő sokszorozóra utal, úgyhogy ezt kicseréltem. Meg is mutatom nektek egy pillanat, így ide mászom a tévé mögé, ott láthatjátok az új példányt. Most, hogy így kivettem a készülékből, igyekeztem letakarítani a környékét, kisecsettel, kis fogkefével, meg izopropil alkoholos vattával, úgyhogy szépen alaposan megtisztítottam minden egyes felületet, minden egyes forrasztást duplán átellenőriztem ott a sokszorozó környékén, és sikerült bele egy eredeti gyártmányt kapni, és ha jól emlékszem, akkor Gábor szerint ez egy GAL nevezetű Orion TV-ben volt benne, elmondása szerint tökéletesen működött, és mit adj Isten, ez valóban így is van, ugyanis a készülék tökéletesen működik. No, de sok pofázásnak sok az alja, úgyhogy meg is mutatom nektek, hogy pontosan hogy is működik ez a készülék. Azt mondja, hogy fogunk egy távirányítót, és bekapcsoljuk a készüléket. Bocsánat, egy kicsit nehéz bekapcsolni a távirányítót, mert ilyen állapotban van. Procinak a 15-es és 23-as lábáról a vezeték az így szépen le van szedve, pontosan rá van forrasztva, és így lógnak a levegőben, ugyanis ezen nincsen szerviz gomb, és így kellett opciózni a tévét. És azt hiszem, hogy még egy opciózós videóval adós vagyok, de kapcsoljuk is be. Visszaállítja a 8 gólos különbséget Dánia. Kicsit sötét lett a kép. Ez volt Hansen 70. gólja a tornán. Egyszer már. És mint látható, a kép nem ugrál a sötét világos váltásoknál, mint például most sem. Érdemes megfigyelni a kijelző, az eredmény kijelző adatokat alul, vagy pedig a TV logót jobb oldal fölül. Mindjárt választok egy másik csatornát. 160, 190, 210, 220, 230. Úgyhogy én azt mondom, hogy a készülék tökéletesen működik. 231,20. Gábornak még egyszer hatalmas köszönet, és bízom benne, hogy most hétvégén már haza is tudom paterolni a készüléket, így a javítás után. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, nézzétek meg a többit is, és hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Mindig frissítést kaphattok a legújabb videókról, baromságokról, stb. És mindenkinek szép estét kívánok. Sziasztok!